Na, szevasztok! Fej, hogy miket össze nem álmodtam. Spartan rész, X-motor, Predator, nyúl, mindenféle, fúj. Ne zabáljatok estek, és én főleg ne gyroszt, ez lesz a vége. Na szóval, sok minden történt, mióta nem találkoztunk, csak hogy a legfontosabbat említsem, megnősültem, majd ha jók lesztek, mutatok róla videót, készült egy csomó. Na de most nem ezért vagytok itt a képernyő előtt, hogy mi lesz ebben a részben? A Honda. A Honda az nem lesz. A Honda az több sebből vérzik. Elvittük szerelőhöz, szégyen szemre, Attilához akartuk, csak Attila még mindig nem ér rá. Elvittük szerelőhöz, nem tudjuk, hogy mi lesz vele. Kicsit oda van, majd meg fogjuk ezt is mutatni természetesen később. Na szóval, ebben a részben lesz emlékgurulás a kocsmacsapáson, Balatonmagyaródon. Lesz off-road, rallizás, driftelés, ezerrel, nagy potkavarunk. Nézzétek! Megnézzük az X-motoros emlékgurulókat, akik ott vannak. Lufik vannak neked. Lufik itt van, egy rendezvény lesz biztos. Természetesen elkéstünk Robi miatt, így az ott megrendezett eseményekről nagyjából le is késtünk. Lesünk jobbak. Szevasztok. Hello mindenki. Ja. Üdvözlök mindenkit Balaton-Magyaródon. Szevasztok. Összejött az egy kis csapat. Szia, Laci. Az emlékhely. Hello. Lesünk Csaba. Személyesen is. Szevasztok. Csaba, sziasztok! Félix Hello! Hello! Lehetünk Csaba! Sziasztok! Csaba! Hello! Kaszas Marcia! Szevasztok! Meglehetősen színes volt a motorpaletta. A Simpsonoktól kezdve az Enduro, Quad, volt egy Quad is, egészen a CBR 600-asig elég szép számmal képviseltették magukat a srácok. Nagyon jól esett, még egyszer mondom, megtisztelő volt, köszönjük szépen! Tényleg a meghívást, meg hát eleve a megemlékezést. Rendeztek több versenyt is, úgy tudom, hogy volt lassúsági verseny, na erről lemaradtunk, viszont a motor hang szépség versenyre arra odaértünk, fel is kértek, hogy zsűrizzek. Mi alapján? Az összes adat. Hát mennyire hangos, akkor... mennyire szépen szól. Hát 1-től 10-ig, ahogy jártam. Jó. Ja. Belövöd még egyszer is, akkor... CBR 6, tehát jó, most fel se indítjátok hozzá. Mindegyikre 10 pontot ad? Persze. Ő micsoda? Ő egy Suzuki. DRZ. Ilyet nem pontok. Hát ilyet nem. Nem gyakran. Most jön a lángolós. Lángolós? Ez lángol? Olyan még kevesebb volt. Olyan még kevesebb, meg amerikai piacon. De elég komoly. És akkor gondolom, ez egy nyitott rendszer. Hát, semmi folytás. Folytás ebben a hátszóban.
Több centire? 4-es. 4-es? Szép, egyedi. Te készítetted? Ja. Ez is 10 pont. Nagyon nehéz volt, nem tudtam eldönteni. Én mindenkinek 10 pontot adtam, mindegyik motornak a hangja tök tetszett. Több motort is volt szerencsém kipróbálni. Többek között a Suzuki DRZ 400-as. Javítsatok ki, hogyha rosszul mondom, azt hiszem ez volt pont Lacix motorja. Kétszer is tudtam vele menni, egyszer vittem ezt a bunkót. És még izzadok is. Az meg életveszélyes ez a gyerek. Ekkora pocakban én nem kapaszkodtam. Ekkora csöcsökbe? Nézzétek meg! Az izom, te köcsög. Aha. Meg a? Ez k***a jó az a moci. Életveszélyes vagy, Csaba. Fú. Kösz, srácok. Utána megvittem a feleségemet. Nem tudom eldönteni, hogy élvezte, úgy tűnt, hogy igen. Na milyen volt? Nagyon durva. Szép, nagyon féltem. Fel. Így. Föl, alá. Fú, nagyon durva. Sikogattam. Végre újra betolhattam egy Simpsont, úgyis olyan régen tologattam. Ezt nem szerelte Miki. Ez csak amúgy olyan Simpsonosan nem indult be. Betoltam, beindult, ki is próbálhattam. Még egyszer köszönöm. Tök jó volt felidézni egy kis Simpsonos múltat. Miki! Melyik? Előre van. Thank you.
Hogy szoktál megállni? Hogy szoktál megállni? Rengeteg kérdése volt a srácoknak, ment a sztorizgatás a hómotorról, a lábtörésről, a videókazettáról. Tök jó volt felidézni a régi X-motoros emlékeket, volt bőven mesélni való. Remélem mindenkinek ugyanakkor örömet okozott, mint nekem. Volt egy kis gyors helyszíni szervizelés is, az egyik Simpsonnak a váltókarja. Valamiért elforgott a tengelyen, nem passzolt, azt hiszem, hogy nem arra a blokkra való volt, de Attila jó voltából sikerült orvosolnunk ezt a problémát. Arról is van felvétel, de ő, tudjátok, annyira nem szeret szerepelni, inkább azt így nem tettük bele. Lényeg az, hogy sikerült megjavítani a Simpsont, és tovább tudott menni vele a srác. Tudsz segíteni, Csabi? Felhívom az Attilát, annyiba tudom segíteni, megkérdezem, hogy van egy váltókart. Az egyszerűbb lenne, hogy jöjjön. Hízagolgatni. Az a baj, hogy már kevésen hízagolom. És nincs, vagy ez nem rávaló váltókart, vagy? Elvileg a sport és rávaló, csak kiderült, hogy az 51-esre és nem az 50-esre. Mert ez egy 50-es blokkja. Igen. Ne vegyél ilyen, azt hittem engem veszel ilyen közelről. Túl nagy az orrod, nem fér bele. Persze, azért. Komoly kis színmód hozta össze. Ez festett ez a gumi, vagy ez nem? Ez gumi. Nagyon jó. A lengés csillapítás az látom annyira nem rossz. Kifogom, leértem. Ez annyira nem volt kritérium. Működik? Szuper kis összeröffenés volt, eltöltöttünk ott a srácokkal egy pár felhőtlen órát, motorozgattunk, élveztük a napsütést. Aztán szépen lassan mindenki elindult a következő állomásukra. Úgy tudjuk, hogy valahol a Balaton parton egy nyaralóban záródott az esemény, gondolom némi alkoholfogyasztással és bulizással befejezték a napot, de mi itt elköszöntük tőlük. Képzeljétek, abban a megtiszteltetésben volt részünk, hogy a Sió rallisok meghívtak minket egy nyílt napra, és kipróbálhattuk mindazt, amit az autós park kínál az odalátogató vendégek számára. Itt hozzátenném, hogy ez nem reklám vagy valamiféle promó, egész egyszerűen egy baráti meghívás, egy baráti látogatásról volt szó, ahol mocskosul jól éreztük magunkat. Ezt szeretnék most nektek megmutatni. Íme. Hé, ott már látok valamit. Valami pályának tűnő dolog. Stop tábla. Rally pálya bejárata. Hey, jó helyen járunk. Megjöttünk. Ez lesz az. Kedves vendégeink, ha pályán autó közlekedik, kérjük ne hajtson rá. Hát ez teljesen logikus. Stop, akkor itt meg kell állni. Ön csak egy stílfűrészt hallok a távolban. De én ott már látok verdákat. Na akkor. Megérkeztünk. Ádándra, a Sió Rallyhoz, ahol is remélhetőleg egy nagyon jó napot fogunk eltölteni. Ez a kocsival csak segítem. Jó, ezek csak. Ez nagyon király, figyelj, Subaru. Lancer, Subaru. Az egy Suzuki? Talán. Aha. Suzuki-nak néz ki, de lehet, hogy az is Subaru. A Subaru-nak volt ez a Justia, meg a BMW. Na, menjünk.
nem az X-motor, Csabi. Hello, fiú. Üdvözlöm, szevasztok, végre személyesen. Ez igen, ez gyönyörű, ez nagyon szép. Hú, de durva. Gyere, üljél be inkább. Belülről még jobb. Oh. Vigyázz meg kicsit, hogy bemászossak a dolog. Ja. Jobb láb be, tehát beesse a segge. Ez az. Az az. Oh. Ilyen kell nekem is, ez nagyon jó. Hú, de szuper. Beindíthatom? Indíts. De ne vidd el. Jó. Egyelőre nem. Ne ízíts be, nem dízel. Feladatod előtte. Feladat? Aha. Benne vagyok én bármilyen feladatban. Csak mehessél vele, nem? Nézzük meg a többit. Nézzük meg a többit is. Hú, ez már is a kedvencem. Mi a kocsori ültél? Ez, ha minden igaz, akkor egy Subaru Impreza VRX. Így van. STI. Pontosan. Ez mit tud? Hány lóerős? Összkerekes, 2500 centis turbos, 300 lóerős. Boah. Kell. Kell. És ő? Hát ő is egy híresség. Egy Evo 9-es. Igazán mind a két autó egy ilyen örök rivális amúgy. Ez a Mitsubishi, mert Subaru mindig is csatáztak a Loli pályákat. Szép jön be a saját. Hogy hívják azt a parkot? Alonworld, vagy mi az Isten? Dream World. Ebből is ugyanolyan nehéz kiszállni. Gondolom. A rally pilóták talán. Vagy lesz egy másik feladatok, és a feladatok a része az, hogy abba könnyebb lesz beülni. Igen? Kíváncsi. Köbb centire az is nagyon jó amúgy. Ő az Evo 6. Evo 6-os, aha. 6-os. Egy elég ismert széljó volt a rally pályákon. Ők mit tudnak? Ő is a sor 4. Ő is sor 4, így van. 300-os, igaz? Az összes autónk 300-os erős. Volt ott egy másik ugyanolyan Subaru Impreza VRX STI. Volt ott még egy Subaru Justy, amiről először azt hittem, hogy Suzuki, de kiderült, hogy nem. Dupla pedálsor volt benne, igen, a gyerekvezetéshez. Nem is tudtam, hogy gyerekek is vezethettek rally autót. Kellett volna vinnünk gyereket is. Na és a sor 6-os. A BMW E30-as, a Chibész. Hát most lehet, hogy sokan vitatkoznak velem, de szerintem ez a legeltaláltabb autóforma, a legszebb pofa, amit valaha autón gyártottak. Időtálló azóta is. Örök kedvencem, fantasztikus. Azzal mentünk drift taxizni. Na de a drift taxizás előtt még Ernő nem hagyhatta ki, hogy megdolgoztasson. Kitalálta, hogy előtte meg kell javítani a pályát. Hát ez, mint kiderült, nem volt túl jó ötlet. Ugyanis történt egy kis baleset. Na, de nem is mondok erről többet, inkább beszéljenek helyettem a képek. Itt valamit sejtek. Jelenleg ketten vagyunk. Az első része az az, hogy lézerre szoktunk. Utászottunk hengeret. Viszont ez mind a pályakorban. Így van. Azt mondom neked, hogy szerintem válassz a gépet. Te mész az egyik kérjen a másikkal. Az szörnyebbnek tűnik. Fú. Hold meg azt, hogy kéne menni. Hát. Rálépős, az az. Jobb láb föl. Darazsok. Pókháló az van. Már nem mindegy, van. Már nincs. Már nincs. Hú, de durva. Ez igen. Ez komoly. Ez kell otthonra is egy ilyen. Ilyen is. Nagyon király. Gyerekek, ha tehetitek, graderezzetek. Nagyon király, már most. Rám bízták a választást, hogy melyik munkagéppel akarok dolgozni. Én a gradert választottam. De volt egy feltétele, ha be tudom indítani, akkor mehetek vele. Nem tudtam beindítani, ezért az úthenger jutott nekem. Mint később kiderült, Feri óriási pehére. Ugye nem hiányzik egy üveg? De. Nyáron nincs vele gond, télen gázos öregi. Télen szakad a hó.
Fantasztikus. Óriási. Tudni, így mennék vele. Biztos, hogy megadnák mindig az elsőbséget. Ezzel járnék. Mikor ez a gép? Megkészen is tudom. Bergeszínű negem 40 éves. Van egy tábla. Van jár. 1965-ös. Hát ez... De nem látszik ott, nem? Nem, nem. Mint ha most futott volna le a szalagról. Ha valaki tudja a típusát, nyugodtan írja meg kommentben. Ó, ez a valami modern. Egy kicsit kereső picivel. És nézd, milyen fotel van benne. Hoppá. Azért egy kicsit más, mint a másik volt. Hoppá. Ez is mászós, így minden. Oh. Nincs kormány. De van. Azaz. Ez a kormány? Az a kormány. Pöcröp, gyerekek, pöcröp. Hol a gáz? Gáz. Csak a gáz. Semmi az a gáz. Az ember a kormány. Ezzel fogok melózni, mindjárt, megy előttem a grader, én meg majd letipom utána a nyomokat. Biztos, hogy az jó ötlet. Csak nézd ide. Hát ez. Ad egyfajta felsőbbrendűség érzetet. Na. Azt hiszem, azt mondták, hogy valahogy. Azaz, haladunk. Feri! Gyere, megállt a gép! Kicsit döcög. Kicsit lassú a gép, gyorshajtásért nem fognak m***ni. Nem kell fogni semmit, megy ez magától. Látok mindent? Csodálatos volt. Gratulálok! Az egyetlen pálya bejárunk. Az egyetlen pálya bejáró motorunk. Most mehetek gyalog.
Hát azt hiszem, hogy jövök nektek egy rigával. Minimum. Hát az lesz a minimum. Vezetés közben ne selfizzetek, ne telefonozzatok, pláne ne facebookozzatok, mert ez lesz a vége. Mégre szerettük ezt a motort, Feri. Egy rigával kevesebb a világon. Jövök a srácoknak egy rigával. Szerintem menjünk rallizni. Hát gondolkodok most már rallizni ezután amúgy. Irányíthatatlan ez a gép. Abba talán tud válni. Kicsit előtted most ezt a rallizást, de... Hát... Na innen vigyük be, aztán megbeszéljük utána. Na akkor most már ne vezessem vissza az útenget, ugye? Nem, már gyalog már, nem? Még pályák gyalog. Viselték a srácok. Ahhoz képest, hogy tönkretettem a kedvenc mociukat. Hogy lehetsz ekkora hülye, Csabi? Kellett telefonoznod. Nem láttam. Hát akartam, hogy legyen ilyen felvétel is. Persze, olyan felvétel is. Most jövünk nekünk egy rigával. Vagy mi ez? Riga. Amíg Ernő és Feri levonszolták a halott rigát a pályáról, majd később megjavították ők maguk a pályát, az én segédletem nélkül, addig mi elmentünk, kipróbáltunk egy másik műfajt, az offroadozást. Hát egy másik műfajnak a két példánya is képviselteti magát itt a Sió Rallinál, ugyanis itt lehetőség van offroadozásra. Mit tudunk a gépekről? Ezzel szeretnél? Hát a színe jobban tetszik. Ez tulajdonképpen teljesen át van foragva, mert itt a laprugó az felkerült a híd fölé, egy állag a híd alatt van és sokkal alacsonyabb. Szamurájoknak meg... szoktak ilyet csinálni. Így, hát minden laprugós kocsinál csinálják, amit ilyen extrém off-road akarnak csinálni. Plusz ez kapott még 4 spirálrugót is, hogy merevebb legyen. Járt valamilyen versenyen? Hát ez Babodra járt. Somogy Babod. Somogy Babod fesztiválon szerepelt, egy párszor ott vannak a matricák egyébként az ablakon. Fantasztikusan néz ki. Szóval 4000 köbcenti, azt mondtad, 190 paci. Így van. Igazából annyi, hogy egy 5 cm-es emelést kapott a spirálrugók alá. Más változtatás nem történt, még egy kicsit durvább kereket, hogy elbírjon menni a sárba. Aztán... És elbír menni? Nem. Nézzük meg. Na, itt is jó hideg az ülés. Ülésfűtés. Biztonsági fontos. Legalábbis nekem. Ő már ismeri a járást. Egyetlenek. Ez volt a? Ez most fullba van felezőben. Mindent összezár, felezőben van. Én így szeretek menni, így van. Erőtartalék. Nem igazi.
Természetesen én is vezettem a csirkét, végigmentem a pályán, de ez a bunkó túl unalmasnak, meg bénának ítélte meg, ezért nem tette bele a videóba. De tényleg mentem velük, fantasztikus. A drift taxi, gyerekek, ezt semmiképpen ne hagyjátok ki, hol jártok. Leírhatatlan élmény. Megyünk drift taxizni. Becsatoljuk a sisakot. Ha nem csatolod be, olyan, mintha nem lennél bekötve. Újjában a módszer. Kicsit szűkebb az ülés. Higgyétek el, annyira a hatása alatt voltam, hogy egyszerűen nem jutott eszembe semmi. Szó szerint kb. Szó sem jutottam. Óriási. Azt mondta, mi van? Azt mondta, hogy nem is nyomta neki annyira. Tényleg? Spórolós volt egy kicsit. A driftes bemelegítés követően megenyhült Ernő szíve rajtam, és volt szerencsém vezetni az egyik Imprezzát. Kemény, felvezetett tőle. Jó, meg a fő pályát. A fő attrakció tulajdonképpen ugye az autók. Hát erre vagyunk most kíváncsiak. Megnézzük a pályát. Jó, csak végigulunk a pályán, mégis látszik, mégis merre kell menni. Én így megvannak, hol mire kell odafigyelni. Semmi extra. Pályán második 30-20 ég menni. Magyarok másodikok általában egyenesen 3. De lehet már így pálta 4-5-be is, de tök fölösleges. Felesleges, ez van. Kettőn is megy szállat, szóval igazából. Teljesen mindegy. Jó, érdemes mi van, hogy középsíven menni, hogyha valami hibázol, akkor mind a két részről, hogy egy helyet maradjon, ott tudják korrigálni.
edzésed után vételkedek egy kicsit, de... Igen, tulajdonképpen. Szerintem nem lesz ezzel. Köszönet érte, hogy mégis adtok még egy esélyt, talán ezzel nem okozok hát, akkor a problémát. Figyelj. Kiszállás a vidék picit nehezebb, egy nem tudom elmondani, nincsenek rá szavak. Adrenalin bomba, meg. Ki jó, nagyon jó. Aztán beletaposhattam az Evo 9-esnek a gázpedáljába is. Szerintem keményebb, mint az Impreza. Nagyon élveztem, brutális jól ment. Én szerintem jól is mentem, bár Robi azt mondta, hogy úgy mentem, mint egy csiga. Kárta ismered, nem? Hajra megvan. Engereztél már rajta, motort is beletömtem már. De se vagy nálam. Szégyellem magam miatt. Ezt hallgassát. Sajnos rá, nem tudok mit mondani. Olyan fantasztikus adrenalin bomba, akkora adrenalin fröccs, olyan óriási
Tehát ez nem igaz. Megalapítható, hogy a Lancer durvább, mint az Impreza. Óriási, óriási. Ezt ki kell próbálni mindenkinek. Akkor csak tehet. Tipikus, természetesen délután lecsapott ránk egy hurrikán, ami tönkretette a mókát, így egy csomó dolgot még nem tudtunk kipróbálni. Eszméletlen gyönyörű. Ez már annyira alacsonyan van. Szinte karmítás. Ugorj érte, Csabi! Hogy mennyi eső esett le? Nézzétek! Sajnos voltam olyan hülye, hogy belementem egy akkora vízbe, hogy befolyt. Nem kicsit, nagyon. Úgy ennyire. Le is fulladt az autó, de sikerült újraindítanom, úgyhogy az ablak picit párás, nem látok semmit. Úgyhogy ezt benyaltuk. Ezért se leszek megdicsérve valószínűleg. Gratulálok magamnak. Hát ennyi volt mára. Köszönjük szépen Lacixnak, az emlékgurulás résztvevőinek, köszönjük a Sió Rally Autós Park csapatának, kiváltképp Ernőnek és Ferinek, mert nélkülük nem jöhetett volna létre ez a rész. Ennyi fért a mai adásba, találkozunk a következő részben, ami reményeik szerint október környékén fog megjelenni, valószínűleg október végén. Ha még nem tetted meg, akkor légy szíves iratkozz fel, és kattints rá kis csengőre, hogy kapjál értesítéseket, amint megjelenik a következő videónk. Szevasztok!